Akkor itt vagyunk újra. Nem az enyémének sokkal nagyobb. Várjál, ne beszélj közben. Itt nagyobb nagyot beszélek. Na, itt vagyunk újra a kis motorunkkal. Most meg. Ezt egy budapesti osztapon találtam. Lekaptam róla, azt rámoztam, hogy nem kell itt menni az utcára. Kikeres talán, nem? Szia! Citálni nem baj. Tilos. Hát a Pitbull azért még egy... Húzott. Anyád itt kitört azért. Második. Majd az lesz festve. Mi? Idom szép van. Jó van, ne beszélj! Hopp, ezt a képet ide be kell raknom, mert nem szereti, a videóban szerepel. De már megy is tovább. Milyen csúnya vagy, benn volt a videóba. Ennyi, elbasztad a videót. Akkor most csináljuk ilyet. De az mi? Kivágom majd. Az a repedés az mi? Nézd Ne beszélj, ne szarom a repedést! Na. Nem szép kivágodni. Na így jövünk és várjál. Na. Rábasztam a dobozt is. Fullos doboz lett. Csarnyítható. Kis doboz. Az meg. Ennyi vissza is csukom, mert bemegy a levegő. Az indítást ezt. Az indítást megmutatjuk. Egy volt, másik. Pöfög ottan! Most nem, előről még nem is mutattam. Hangja is van normálisan. Kicsit. Ülj föl, de fölülhetsz arra az érősen. És akkor ezt nem helyted le tartani. Várjál, jaj, kocsi, ezt megvárjuk. Kettőnk alatt, hány kiló vagy? Mi? Hány kiló vagy? Szülye, mondom, hány kiló vagy? Hány de süket? 110 kiló. Azért megy. Mert itt hideg a motor, azért nem viszik el. Elállítottad a tükör? Vigyázz, mert csúszik ám a fű. Csúszik a fű, beolajoztam, hogy esés legyen. Itt meg van egy másik motor, ami felújításra vár. Az előző is kb. Így nézett ki. Csak fel lett újítva. De sok mindent lehet belőle látni. Sok mindent lehet belőle látni. Ha mindegy, az előző motor is előtt az is így nézett ki. Hát ez a autószerelő úr engem bizották. Én autószerelő. A motor Zoltánnal. Hát kicsit ezt is széthajtottuk már, de azért viszi a 200-at. 220-as órával. Nem rossz!